Laci, ébresztő. Ébresztő. Laci. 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 Hallod? Ébresztő. Ildikó. Hallod? Ébresztő. Nem bírok egyedül el veled. Hallod? Még egy törölközt, ami kicsit nagyobb, a rózsaszín, jó? Figyelj, azért, hogy nem tudom, fel kell ébresztenem. Ébresztő, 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 tessék felkelni, azonnal felkelni. Hallottad? Laci? Rendben jön. Csak magához kell térítenem. Már most jobban van, csak attól féltem, hogy benne szétmegy a feje a falon. Azt nem bírtam, hogy megtartsam. Laci, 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 ébresztő, ül fel. Ildikó? Laci, gyere. Laci. Gyere már fel innen az erkélyről. Hallod? Laci. Picsát, ültesselek már le. Gyere, ülj fel. Laci. Jaj, de kellene neked szedni a gyógyszeredet. Miért csinálod ezt? Kinyírod magad. Teljesen kinyírod magad. Tiszta véres a szád. Ébresztő, felülni. Gyerünk. Ébresztő, tessék felülni. Úgy, törölgessed magad. Úgy, tessék felülni. Gyerünk. Mozgás. Na, gyerünk. Ülj fel. Laci, gyerünk. Laci. Azt meg. Ébredj már fel! Ébredj! Ébresztő! Gyerünk felülni! Gyere, ülj fel! Ülj fel, mert itt vagy az erkélyen! Ülj fel az erkélyen, mert itt fekszel az erkélyen! Gyerünk felülni! Törölgesd meg magadat! Észhez térni, tessék! Jó van vagy? Jobban? Jó! Nehogy leülj! Gyerünk, állj fel most már. Hallod? Inkább tegyük ide a nyakadba. Gyere. Gyere, állj fel. Gyere, állj fel. Gyere, át. Laci. Laci, állj már fel. Ijedtem már. Laci, nehogy eldőlj. Gyere, állj fel. Állj fel. Állj fel. Állj fel. Itt vagy az erkélyen. Gyere, állj fel. Kapaszkodj meg, gyere, állj fel. Állj fel. Úgy. Felálltál?
Jó. Ajajajajaj. Elég. Nem tudsz menni. Jó. Elég gyéren megy ez. Hú, basszus. Na jó van, akkor bemegyünk szépen.